Szervusz! Szeretettel köszöntelek a csatornámon, örülök, hogy itt vagy. Most egy bundásammal, ebbe a videóban egy bundásammal lesz megcsinálva, amit az almát már kifaragtam egy ilyen helyes késsel, és igazából ezt most fel fogom így szeletelni, amilyen vékonyra csak lehetséges, és majd utána fogok csinálni azért kell vékonyra szeletelni, mert nem fog esetleg megsülni, nem fog átsülni, és akkor nem annyira élvezhető. Persze természetesen attól függ, hogy mekkora a család, annyi almát kell így karikákra levágdosom. Kicsit citromot szórok rá, hogy ne barnuljon meg közben. És utána fogok csinálni egy palacsintatésztát, amibe bele fogom forgatni. Akkor készül a palacsinta tészta. Egy tojásból csinálom csak, hogy ne legyen túl sok. 2 banánlisztet teszek bele, így. Pici tejet. Az átlagosnál egy picivel hígabb palacsintatésztát fogok csinálni. Még teszek bele egy kanállal. Só. Én cukrot nem szoktam beletenni, de most teszek. Így. Igen, és akkor még egy pici tej. Jó. És akkor tulajdonképpen ez már itt kész is van. Palacsintatészta, és akkor az elkészült palacsintatésztába belemártom az almákat. Azért kell vékonyra, hogy ez alatt az idő alatt, amíg megpirul a palacsintatészta, az alatt megsül az alma is. Ha az alma nyers marad, akkor nem annyira finom. Tehát az almának puhának kell lennie.
elkészült a bundás alma. És akkor még teszek rá egy pici fahéjat. És jó étvágyat kívánok! Köszönöm, hogy megnézted a videót. Jó egészséget, szervusz!